Sziasztok! Farkas Gábor vagyok, az Eaton Industries termékfelelőse. A mai napon az X-Wired kiselosztó konfigurátort szeretném nektek bemutatni, lépésről lépésre. Nézzük is! Az X-Wired kiselosztó konfigurátort a honlapunkon érhetitek el, hogyha kinyitjátok az eaton.com/hu weboldalt, majd rámentek a keresés gombra, és beírjátok, hogy X-Wired, vagy visszalépünk, vagy lejjebb tekeritek a fő honlapot, elértek a következő szekcióhoz, és rákattintotok a Tudjon meg többet az X-Wiredről, majd eléritek az X-Wired fő honlapját. Itt láttok különböző információkat, videókat az X-Wiredről. Kezdjünk is bele! Rákattintotok a baloldali ikonra, megnyílik a program, melyben magyar nyelvű felület fogad titeket. Itt úgy tudjátok elkezdeni a konfigurálást, rákattintotok a plusz elosztó gombra, majd egy felület fogad titeket, ahol ki tudjátok választani, hogy milyen szekrényel szeretnétek kezdeni a konfigurációt. KLV-vel, BP-vel, IK-val, ECO-val, minivel vagy mikróval. A mai napon a KLV-t mutatom meg nektek.